Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket! Január 23-a hétfő van, ezek a Győr Plusz Televízió legfrissebb hírei. Győrben igazi díjesővel ünnepelték a Magyar Kultúra Napját. A polgármester szerint büszkék lehetünk arra, hogy a város hazánk kultúrájának egyik fellegvára. A kultúra lüktet és fejlődik Győrben. Hagyományosan közös himnusz szavalással indult a Kölcsei Hét a győri Kölcsei Ferenc iskolában. A teljes felső tagozat 350 gyerek és tanáraik együtt mondták el a nemzeti himnuszt. Hetedik alkalommal rendezték meg a First LEGO League regionális fordulóját a Mobilisban. Minden évben más témakörre épül a verseny, idén az energiahatékonyság került a fókuszba. Igazi díjesővel ünnepelték a Magyar Kultúra Napját Győrben. Pénteken a Városházán jutalmazták azokat, akik munkájukkal, tevékenységükkel sokat tesznek azért, hogy hagyományaink ápolásán túl tárgyi és szellemi értékeink tovább gyarapodjanak. Ünnepi köszöntőjében a polgármester kiemelte, büszkék lehetünk arra, hogy városunk már régóta a kultúra egyik hazai fellegvára. Dr. Dézsi Csaba András azt mondta, a győri kultúra él, lüktet és fejlődik. A Kultúra Napja alkalmából átadták a Győr művészetéért és a Győr közművelődéséért díjakat. Hányszor támadt ajkain ozmán vad népének, vert hadunk csonthalmain győzedelmiének? Hányszor támadt tenfiat szép hazám kebledre, s lettél magzatod miatt magzatod hamvedre? Szavalata után Bakos Kis Gábor a Magyar Kultúra Napja alkalmából rendezett ünnepségen a himnusz rövid történetét is ismertette pénteken a Városháza dísztermében. 1823. januárjában ugyanis ezen a napon tisztázta le a mű kéziratát Kölcsey Ferenc. Az eseményen a győri kulturális élet jeles képviselőit, szervezőket, művészeket, valamint a kulisszák mögött lelkesen tevékenykedő szakembereket dr. Dézsi Csaba András köszöntötte. A képzőművészettől a táncművészetig, a gasztronómiától az építészekig, a népi kultúránktól a modern művészetekig számtalan kiválóság nevét sorolhatnánk fel. És amire igazán büszkék lehetünk, hogy szűkebb hazánk, Győr városa az egyik fellegvára ennek a hihetetlenül sokrétű kultúrának. A Magyar Kultúra Napja azért is egy igazi, valódi ünnep Győrben, mert nem csak a múltban, de a jelenben is kiváló művészek, nemzetközi hírű társulatok alkotnak a városban. A városvezető szerint van mire büszkének lenni, hiszen az energiaválság okozta nehéz helyzetben is összefogtak a győri intézmények. Példamutató, hogy az energiaválság okozta nehézségeket együttműködve, közösen gondolkodva próbálják megoldani kulturális intézményeink. Helyet biztosítanak egymásnak, segítik egymás munkáját. Van tehát mit ünnepelnünk ebben a nehéz helyzetben is, hiszen a győri kultúra él, lüktet, fejlődik. Mi pedig azért dolgozunk, hogy ennek a jelenleg is magas színvonalú kultúrának új lendületet, új lehetőségeket teremtsünk. A köszöntő után a polgármester Rózsa Völgyi Lászlóval, az Oktatási, Kulturális, Sport és Turisztikai Bizottság elnökével közösen adta át az elismeréseket, elsőként Kovács Ildikó kerámia szobrász részére, aki kimagasló művészeti tevékenysége elismeréséül Győr művészetiért díjban részesült. Szeretettel köszönöm meg mindazoknak, akik a hosszú életem során mellettem voltak, segítettek, elsősorban szüleimnek, akitől otthon a művészet szeretetét már gyerekkorunkban megkaptuk. Ez megmaradt bennem is, próbáltam gyerekeimnek is átadni. A rendezvényen ugyancsak Győr művészetéért díjat vehetett át Maszlay István, a Győri Teátrum színésze. Úgy érzem, hogy egymásra találtunk. Én csekély tehetségemből megpróbáltam mindent odaadni, amit le tudtam hasítani belőle, és úgy érzem, Arany János persziflálva, hogy több az érdem, mint amennyit én hozzá tudtam tenni a Győr világához. Túl szép volt ez a laudáció, de nagyon szépen köszönöm.
Úgy érzem, hogy hazataláltam Győrbe. Köszönöm a győri polgároknak a tapsokat, kollégáim nevébe is, a színház dolgozói nevébe is, mert természetesen minden ilyen díj kollektívának szól. Az elismerések sorát a győri közművelődéséért díj követte, melyre 2023-ban Losic Ferencet, a Győr-Szent Iváni Molnár Bertalan Művelődési Központ közművelődési szakemberét találták érdemesnek. Én sem számítottam arra, hogy 15 évvel azután, hogy Pécsről ide költöztem Győrbe, itt fogok állni is a város elismerését fogom átvenni. Az én Szent Iváni pályafutásom az egybeesik a Molnár Bertalan Művelődési Központ indulásával, hiszen éppen abból a célból költöztem 2007-ben ide, hogy az intézmény munkatársa legyek, és tényleg ez volt az apropója a költözésnek. A városvezetés köszönete kifejezéseként elismerésben részesítette az önkormányzat kulturális intézményeiben kiemelkedő színvonalú munkát végző munkatársait is. Így tapsvihar közepette ünnepelték Baracskai András Bélát, Védi Mártát, Celter Melindát, Gál Andreát, Krukker Katalint, Martonné Farkas Emesét, Móri Hartman Nórát, Nádi Árpádot, Vargáné Nemesi Emmát, Venesz Szabolcsot, valamint Frábel Ilonát. A Magyar Kultúra Napja alkalmából rendezett ünnepség a Győri Teátrum művészeinek színvonalas műsorával zárult. Január 22-e a Magyar Kultúra Napja. Kölcsey Ferenc 1823-ban ezen a napon tisztázta le a himnuszt. A jeles időponthoz kapcsolódva, mint minden évben, most is megrendezik a Kölcsey hetet a győri Kölcsey Ferenc általános iskolában, amikor koszorúzással, sokszínű programokkal, vetélkedőkkel emlékeznek meg az intézmény névadójáról. Hétfőn reggel a Kölcsey felső tagozatos diákjai tanáraikkal közösen a szomszédos Szent Imre templomban szavalták el együtt a himnuszt, több mint 350-en mondták egyszerre Kölcsey Ferenc idén 200 éves művét. Hétfő reggel pár perccel 9 óra előtt kígyózó sorokban érkeztek a Kölcsey diákok ide a szomszédos Szent Imre templomba. Az intézmény egész héten névadójára emlékezik, az ünnepi esemény sorozat pedig már hagyományosan a közös himnusz szavalással kezdődött. Isten 350-en a Kölcsey teljes felső tagozata és tanáraik mondták közösen a nemzeti himnuszt. Az iskola igazgatója szerint fontos, hogy a gyerekekben erősítsék a Kölcsey szellemet. Nevét, emlékét múlhatatlanul őrzi nemzeti himnuszunk. A költő a nemzet nevében épített hidat művével minden magyar között. Hidat építeni lélektől lélekig, nehéz erőt próbáló feladat, összekötve által a múltat és jövendőt. Mi a Kölcseiben hisszük azt, hogy tovább vihetjük Kölcsey eszmeiségét, hiszen a jövő tanítványainkban rejlik. Célunk, hogy minden gyermek megtapasztalja a közösen mondott imádság erejét. Ha egy vers egy imádság erejéig a tanítványaink megérzik az összetartozás nagyszerűségét, akkor bízhatunk abban, hogy a való életben is építő közösségre találnak. Az idén 200 éves himnusz elszavalása után már az iskolában folytatódik a Kölcsey hét. Koszorúzás, sokszínű programok és vetélkedők egész sora vár a diákságra. Megidézzük a reformkort, melynek során a 7. évfolyamos tanulóink mérhetik összetudásokat műveltségi vetélkedővel. Az ezüsttól helyesírási városi versenyünkön a tolbamondás szövege is kapcsolódik a Bine centenáriumhoz. Az alsós tanulóink közössége izgatottan készül az évfolyamonkénti szavaló versenyekre, szépíró versenyre, helyesírási versenyre. Kölcsey nagyon fontosnak tartotta a korszerű tudás elsajátítását. Unoköccséhez írott intelmeiben ezt részletesen is kifejtette. Most a 7. és 8. évfolyamos tanulóink összemérhetik és gyarapíthatják tudásukat a Változás Szodái címmel megrendezésre kerülő fizika és kémia versenyen. A Kölcsey hét tiszteletére jelent meg a Kölcsey iskola újságja is. A lapka most először csak digitális formában olvasható.
Hetedik alkalommal rendezték meg a First LEGO League regionális fordulóját a Mobilis Interaktív Kiállítási Központban szombaton. A megmérettetésre 6 csapat érkezett, akik nagyon sokat készültek az eseményre. Minden évben egy speciális témakör épül a verseny, idén az energiahatékonyságot, energiakutatást választották a szervezők, már csak az aktualitása miatt is. Az egésznapos rendezvény végén a legjobban teljesítő, így legtöbb pontot szerző csapat jutott tovább a következő fordulóba. Az utolsó bemelegítő körök egyikét tartja ez a csapat szombaton a Mobilisben. Hetedik alkalommal rendezték meg a First LEGO League regionális fordulóját a Széchenyi Egyetem kampuszán. 6 csapat érkezett a megmérettetésre, akik az energiahatékonyság, energiakutatás témáját járták körül versenykörülmények között. Nagyon fontosnak tartjuk ezt a versenyt, hiszen rengeteget készülnek rá gyerekek, tanáraikkal együtt azokat a küldetéseket próbálják gyakorolni az iskolába, amelyek minden évben ugye újak. Minden évben egy speciális téma köré épül a First LEGO League. Az idei évben egy nagyon aktuális téma ez az energiahatékonyság, energiakutatás. Innovatív megoldásokkal kell készülniük, tehát nem csak a LEGO robotok megépítése és beprogramozása a feladat, hanem mindig van kutatási feladat is. Tavalyi évben LEGO Digital Designert használtunk. Egyedi fejfedővel készült ez a csapat a versenyre. A Mobilis Bits MRGT gárdája nem csupán a külsőségekre adott, hiszen olyan jól szerepeltek a különböző versenyszámokon, hogy az összesített pontok alapján felállhattak a dobogó legfelső fokára. Amikor stábunk az interjút készítette velük, akkor még csak remélték, hogy ők lesznek a legjobbak. Idei téma az az energiáról szól, és azért választották a srácok a Pikachut, mivel ő egy energia Pokémon, egy villám Pokémon, és így akkor illett a témába. A prezentációnk az arról fog szólni, hogy gyerekeket készít fel spórolásra, tehát egy olyan eszközt készítettünk, egy tananyagot, aminek játékos módon megtanulhatnak a gyerekek spórolni. A robotunk az igazából évről évre egy hasonló robot, mi mindig egy kocka robottal szoktunk készülni, csak minden évben javítjuk a robotoknak az összeállítását. A fiatalok innovatív megoldásokkal készültek, hiszen a rendezvény túlmutat a LEGO robotok építésén és beprogramozásán. A diákoknál olyan területeket, olyan képességeket fejleszt a verseny és az arra való készülés, melyből a későbbiekben sokat profitálhatnak. Azért tekintjük ezt egy nagyon jó pályorientációs eseménynek, mert olyan skilleket, olyan területeket fejleszt a gyerekeknél, amelyek nagyon fontosak lesznek nekik a későbbiekben, akárha mérnökök lesznek, akárha ide jelentkeznek a Széchenyi István Egyetemre, akkor tényleg tudnak egy kicsit belekóstolni abba, hogy milyen az, amikor kutatási feladatban, milyen, amikor projekten kell dolgozni egy mérnöknek. Szóval nagyon-nagyon szuper ez a verseny a gyerekek fejlesztése szempontjából. A programban számos érdekes kísérő program is helyet kapott. Ilyen volt például a 3D-s tervezés, legóépítés, családi elektromos kísérletezés, szélturbina építés és kísérleti bemutató. Az egésznapos rendezvény végén a legjobban teljesítő, így a legtöbb pontot szerző csapat jutott tovább az országos döntőre, amit február 25-én és 26-án rendeznek Budapesten. Tavaly augusztus 1-én jelent meg egy rendelet, amely szerint 2023-tól szimulációval egészülhet majd ki a B-kategóriás jogosítvány megszerzése Magyarországon. A jogszabály egyelőre hatályon kívül van, és hivatalosan kidolgozás alatt áll. Mietner András, győri autós iskola vezető szerint nehéz szituációk gyakorlásához, kiegészítő foglalkozásokhoz lehet használni majd a szimulátort, de kiváltani sohasem fogja a való életet és a fizikális autóvezetést. Nyárvégi gyakorlás a győri rutin pályán. Tavaly augusztus 1-én jelent meg a Magyar Közlönyben a rendelet, hogy 2023. január 1-től szimulációval egészülhet ki a B-kategóriás jogosítvány megszerzése Magyarországon. A jogszabály egyelőre hatályon kívül van, és egyébként is ez csak egy választható dolog lesz. Híradónk stábja megkeresett egy győri autós iskola vezetőt a témával kapcsolatban, aki elmondta, nem ismeretlen számukra ez a fajta képzés. Ismerjük egyébként a szimulátoros képzést, használjuk ugye a GKI képzésnél, az ott a nagy kategóriánál jellemzően, de ott ugye már egy meglévő jogosítvány mellé egy kiegészítő képzésről beszélünk. Itt most egy egészen új fordulatot venne ez a
történet, mégpedig teljesen kezdő, akár első jogosítványt megszerezni kívánó tanulóknál bizonyos százalékát az óráknak, ugye most 30 óra kötelező, bizonyos százalékát lehetne teljesíteni szimulátoron is. A szakember szerint bizonyos esetekben akár jó is lehet a szimulátorral történő gyakorlás, nehéz forgalmi szituációk lemodellezésénél, kiegészítő foglalkozásoknál jól működhet az efféle tanulási mód, de Miltner András úgy fogalmazott, kiváltani sosem fogja a való életet és a fizikális autóvezetést. A mostani generáció már inkább a videójátékok világából jön, tehát nekik ez inkább esik kézre, mint a forgalomban mondjuk első órába kivinni őket. Tehát azt kiváltani mondjuk jó lehet, de még mindig nem mondom azt, hogy ez fedné a valóságot. Esetleg arra lehet használni, hogy olyan szituációkat gyakoroljunk, vagy reprodukáljunk, amit mondjuk a városban, vagy nem lehet időhiányában, vagy fennálló balesetveszély esélye esetleg. Gyakorolni, kiegészíteni lehet vele, de kiváltani nem fogja soha a való életet és a fizikális autóvezetést. A szimulátor segíthet abban, hogy bizonyos helyzeteket személyi sérülés nélkül tudjon megúszni a tanuló, továbbá a tervek szerint olyan kereszteződéseket is lehet vele majd szimulálni, melyek az adott városban nincsenek, ez pedig a diákokat rákényszeríti arra, hogy ne betanult útvonalakon menjenek. A kezdővezetőknél az első és legfontosabb, hogy figyeljék meg a táblákat. Most ebben a szimulátorban, hogyha olyan lesz, amit én már ismerek, meg láttam, akkor ott beállíthatok bármit egy kereszteződésben, tehát hogy nekem van elsőbségem, hogy nekünk kell elsőbséget adni, hogy jobbkezes kereszteződésről beszélünk. Ezeket jó lehet szimulálni. De ugye a kereszttesztben eleve ezeket látja, megtanulja addigra, nem sokkal áll messzebb ez a szimulátor. Csak maximum mozog közben az autó, annyit lehet gyakoroltatni vele, hogy legalább figyelje a táblát, mire odaérünk a kereszteződéshez, legyen tisztában azzal, hogy kinek van elsőbsége. Győrben egy B-kategóriás jogosítványhoz jelenleg több mint 50 ezer forintba kerül egy kereszttanfolyam, a vizsgadíj mindenhez 4600 forint, a gyakorlati órák díja, melyből minimum 29 kell átlagosan 7000 forint, a vizsga pedig 11 ezer forint. Ehhez jön még az egészségügyi tanfolyam és vizsgadíj, valamint az orvosi alkalmassági vizsga összege, így nagyjából jelenleg 285 és 300 ezer forint között van egy átlagos jogosítvány költsége, persze ha a tanulónak minden elsőre sikerül. A világ első héttengeri csillagos vízélményparkja és gyógyfürdője nyílik júniusban Győrben. A Rábakvelle közösségi oldalain a győri vízélménypark nyitásáig minden hónapban egy népszerű, ismert ember személyesít meg egy-egy tengeri csillagot. Decemberben Dobrádi Ákos zenész volt az első csillag keresztülője. A második csillagot, ami a bedencéket minősíti, januárban Jakabos Zsuzsanna válogatott úszó kapta meg az épülő vízicentrum egyik medencéjében. Extrém eseményre készülődik Jakabos Zsuzsanna. A győri világklasszis úszó ezúttal az épülő vízi élményparkban mutatja be azt a csillagot, ami minősíti a medencéket. A januári 5-6 fokban Jakabos Zsuzsanna vállalta, hogy fürdőruhában népszerűsíti a győri élményparkot. 21 medence lesz, én már nagyon izgatottan várom, hogy milyenek lesznek. Lesz egy tanmedence, lesz egy úszómedence, ez az, amiben most vagyunk, és hát rengeteg csúszdázási lehetőség, illetve az élményparkon kívül olyan rész is lesz, ahol lehet majd relaxálni, szaunapark, és minden, ami kell. Ez jó volt, hogy kinyújtottad, és közben rám nézel egy picit, ez az így a csillaggal, ez az. Így néz ki a kis sárga tengeri csillag. Ebből összesen 7-et kap a győri élményfürdő. A világon egyedülállónak számít, hogy egy vízicentrum 7 csillagos minősítést szerez. Igazság szerint nagyon közel áll a szívemhez ez a helyszín. Több okból is. Én még itt a Ciráki medencében edzettem, illetve a sportmedencében is nagyon sok hossz leúsztam, és nagyon emlékszem azokra a szenvedésekre, amiket én itt töltöttem még 2014-ben. Illetve más miatt is nagyon szeretem ezt a helyszínt, szerintem tényleg Győr egyik legszebb pontja, és az a kilátás, ami itt fogad minket, vagy hát amit innen látunk az egyedülálló Európában.
A győri Rábakvellének a kiúszós részeket is számítva eddig 11 medencéje volt, ez a szám most csak nem megduplázódik. Azt gondolom, hogy nagyon egyedi lesz és különleges, és egy olyan dolog lesz, ami a világon nincsen. Az, hogy szódásszifonból indul a csúszda, hogy tényleg ezeket a magyar örökségeket, meg ezeket a fontos dolgokat beleviszik az építésbe, vagy az építményekbe, meg az egész komplexumba. Ez biztos, hogy egyedülállóvá fogja tenni ezt a helyet, helyszínt. A világ legszebb úszójának is megválasztott sportoló annak ellenére, hogy az edzésein rengeteg időt tölt a vízben, ettől függetlenül legtöbbször olyan helyen nyaral, ahol jókat lehet csobbanni. Persze ilyenkor kényelmes üzemmódra kapcsol. Hogyha nyaralni megyek, akkor is mindenképpen víz mellett töltöm a nyaralásomat. Én nagyon, nagyon szeretek vízbe lenni, és nem szoktam úszni, illetve úgy szoktam úszni, hogy hát mellúszásban kitett fejjel. Ez a maximum, amit én a pihenőidőmben csinálok. Úgyhogy engem az egyáltalán nem zavar, hogyha víz mellett töltöm. Én szeretem a vizet, és szeretek vízben lenni a mai napig. Az épülő medencéken túl a régiek is megújulnak egytől egyig, teljesen új burkolatot és külsőt kapnak, miközben a klasszikus gyógy és élmény medencék kínálata sem csorbul. Kedves nézőink, ezek voltak a nap legfontosabb hírei. Friss információkkal legközelebb, kedden este 7 órakor várjuk Önöket itt a Győr Pluszon.